Szia! Szeretettel köszöntelek a 21 napos jóga kihívásunk 13. napján. Ma energetizáló jóga sorozattal folytatjuk. Helyezkedj el keresztezett ülésbe a matracodra. Lehet, hogy ráülsz egy keményebb párnára vagy jógablokkra, így kényelmesebb a csípődnek és a derekadnak. Emeld meg a mellkasod, fejtetővel nyújtózd meg a mennyezet felé, lazítsd el a vállaidat és hunyd be a szemeidet. Tudatosítsd a helyszínt, ahova megérkeztél. Figyeld meg a hangokat, amik körbevesznek téged. Engedd ellazulni a vállizmokat, vállaidat, arcizmokat. Most figyeld meg röviden a légzésed. Lélegezz az orrodon keresztül. Majd engedd el a légzésed figyelését, érkezz meg, nyisd ki a szemeidet. Belégzésre emeld meg a vállaidat, kilégzésre lassan engedd őket vissza. Még 4-szer a tiéd. Majd billentsd előre a fejed, és kezdj el fejkőrzést végezni valamelyik irányba. 3-szor a tiéd. És 3-szor a másik irányba is a tiéd. Majd emeld vissza középre. Tedd a kezeidet a vállaidra, belégzésre emeld rézsutos magastartásba a karokat, kilégzésre vissza. Még 4-szer a tiéd. Majd fűzd össze az ujjakat a tarkodnál, kilégzésre hajlíts jobbra. Belégzésre tér vissza középre, kilégzésre hajlíts a másik irányba. Ezt is ismételd meg még 4-szer. Majd érkezz vissza középre, vondd szét az ujjaidat, és fűzd össze az ujjakat a hátad mögött. Lélegezz jó mélyeket a mellkasodba, és nyújtsd a karokat. Három légzés még itt. Majd bondd szét az ujjaid, és hozd újra a kezeket vissza a vállakra. Törzsfordításokkal megyünk tovább. Kilégzésre. Fordítsd a törzsödet el balra. Belégzés vissza. Kilégzés másik irány. Gyere tovább. Tartsd a könyököket a váll vonalába. Tehát a derék tájékáról indítsd a törzsfordítást. Gyere még 2.
Majd érkezz vissza középre. Belégzésre nyújtózd magas tartásba a karokat, zárd a tenyereid, enyhén hajlíthatod a könyököket, és tartsd meg a nyújtózást. 5 légzés itt. 1, 2, 3, 4, és 5. Engedd le a kezeidet a lábakra. Most igazítsd úgy az ujjaidat, hogy a 2 középső ujjadat egymásnak érinted, a többi ujjadat pedig befelé hajlítod. Majd tedd rá a bal térdedre a kezeidet, 7-szer emeld a kezedet a fejed fölé, emeld a mellkasodat, nyújtsd a könyököket. Gyere, belégzés. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hozd át a másik térdedre a kezeket, és belégzés. 1, 3, 5, jön az utolsó. Jó, mozdítsd meg az ujjaidat, bontsd őket szét. Finoman hozd ökölbe az ujjakat, és a csuklókat is mozgasd át. Forgasd kifelé a kézfejed, befelé is néhányszor. Majd helyezkedj el térdelő tenyértámaszba. Kezeidet igazítsd a vállak alá, tárgyalj szét az ujjaid, térdeket a csípők alá. Belégzés után kilégzésre domboríts, belégzésre homoríts. Még 4-szer a tiéd. Jön az utolsó. Majd lépj előre a kezeiddel, ugye lefele néző kutyapózt fel tud venni, emeld meg a térded, csípőd, helyben járva mozgasd át a lábakat, lazítsd el a nyakad. Told el a talajt magadtól, enyhén hajlítsd a térdeidet, törekedj arra, hogy szép hosszú legyen a gerinc, vállak aktívak, lélegezz. 3 légzés még itt. Gyere belégzéssel deszkapózba, tartsd meg 5 légzésig, told el a talajt magadtól, aktívak a combok, farizmok. 1, 2, 3, 4, és 5. Engedd le a térdeid, vezesd le óvatosan a mellkasod a talajra, homlokod, és gyere a kóbra pózba. Told a medencéddel el a talajt, nyújtsd a lábakat, hátizmokat használod. Told bele finoman a kezeket a talajba. 3 légzés még itt. Engedd vissza kilégzésre a mellkasod a talajra, homlokod, térdelő tenyértámasz a tiéd, majd ülj rá a sarkaidra, hajolj előre. Még egy légzés itt. Majd helyezkedj el ismét lefele néző kutyapózba. Tartsd meg 5 légzésig. Még 3. 2. Még egy légzés itt. Lépkedj előre a lábaiddal a kezeid felé, kezekkel hátra, hajolj rá a lábaidra, lazítsd el a nyakad, vállakat. Lehet picit hintázol jobbra-balra.
Majd lassan csigolyáról csigolyára gördülj föl, a fejed jöjjön fel utoljára. Helyezkedj a válszélességű terpezbe, lábfejeket forgasd enyhén kifelé, emeld meg a karokat magas tartásba, az ujjaidat tárd szét, majd finoman szorítsd ökölbe őket, és kilégzésre hajlítva a karokat húzd le a könyököket a felső tested mellé. Belégzésre újra nyújtózz, karokban, ujjakban, és kilégzéssel húzd lefelé a karokat. Még 3-szor a tiéd. Tárd jól a mellkasod, húzd be a köldököd. Még egy. Majd engedd le a karokat. Jó mély belégzésre, pici térdrugózással emeld a karokat magas tartásba. Fújt ki a szádon a levegőt, engedd le a karokat. Még 6. Még 5. 4. 3. 2. És még egy. Törzsfordításokkal megyünk tovább. Egyszerűen finoman szorítsd össze az ujjaidat, tényleg lágyan puhán, a hüvelykujjat hajlítsd belőle, a többi ujjat fűzd rá, és engedd, hogy a törzsfordításokkal a karjaid csak lazán lendüljenek. Jobbra, balra is. Figyelj rá, hogy a mellkasod emeld, ne görnyedj össze, és lélegezz jól esően. Vigyázz be, ne üsd valahová a kezed. Gyere még egyszer, jobbra is és balra is a tiéd, és aztán érkezz vissza középre. Fondd szét az ujjakat, és csukd be a szemeidet, figyeld egy picit meg az energiáidat most. Majd nyithatod újra a szemeidet, maradhat a lábtartásod, a tenyereid most forgasd előrefelé, belégzésre hajlítsd a térdeidet, mintha jól belemerítenéd valamiről a kezeidet, emeld őket a magasba, forgasd a tenyereid lefelé, és hátra engedd le a karokat. Kilégzésre, belégzésre emeled, kilégzésre leenged. Még 5. 4. 3. 2. És még egy. Majd Tadasana hegypózzal zárjuk a mai gyakorlásunkat. Csípőszéles terpezbe helyezkedj el, a csípőt billentsd be magad alá, hozd a karokat mély tartásba, valamivel távolabb a testettől, tenyerek előrefelé néznek, és tárd szét az ujjaidat. Fejtetővel nyújtózd meg a mennyezet felé, aktívak a combok, farizmok. Az egész test aktív, tolod el a talpaiddal a talajt, fejtetővel nyújtózd meg a mennyezet felé, és hunyd be a szemeid, és érkezd meg ebbe a pózba a teljes figyelmeddel. Megfigyelheted, hova hozod a súlyodat, igazítsd középre nagyjából, és figyeld benne magad. Figyeld, milyen érzetek vannak veled, milyen érzéseid vannak. Lélegezd be az erőt, lélegezd be magadba a magabiztosságot, és ha jól esik, mondd utána a megerősítést. Tele vagyok életerővel.
testem egészséges. Lélegezz még egy utolsót ebben a pózban. Majd bontsd föl, lazítsd el az ujjakat, karokat, lábaidat. Érezd a különbséget, hogy teljesen ellazulsz, kiengeded a pózt, egy picit elhozhatod egymástól a lábakat, mozdítsd meg, rázd le a lábaidat. És egy utolsó mély belégzés-kilégzéssel zárjuk a mai gyakorlatsorunkat. Jó, mély belégzéssel emeld meg a kezeket a magasba, és kilégzésre bontsd a pózt, engedd vissza. Köszönöm, hogy ma is velem gyakoroltál, váljék egészségedre!